Sziasztok! Most egy vállalkozásra alkalmas iparterületet hoztam nektek, ami 6553 négyzetméter belterületi telek, ami jelenleg is fatelepként működik, akár tovább is üzemeltethető más ipari kereskedelmi jellegű területként, és található itt a területen, mögöttem található 30 tonnás mérleg, illetve 2 lakóépület is van, ami teljes felújítást kapott kívül és belül. Az egész telek teljesen körbe van kerítve, teljes területet itt felülről, láthatjátok, jó az elhelyezkedése a városhoz képest. Nézzük meg az ingatlanokat is. A területhez tartozó ingatlan együttes teljes felújításon esett át, nyilászáró, vízhálózat, fűtésrendszer, minden, ami szóba jött, felújításra került, és ez az ingatlan akár lakhatásra is, irodának is alkalmas. Felkeltette az érdeklődésed, keresd bizalommal és megnézzük együtt is. Sziasztok!